Sziasztok, Ádám vagyok, a Tech2-t nézitek, és a Lenovo legnagyobb gamer gépét, az Y70-es látjátok, annak is a Touch verzióját, amely 17,3 hüvelykes Full HD kijelzőt kapott IPS panellel, valamint egy touch screen-nel, tehát érintőképernyős, így akár az ujjunkkal is játszhatnánk, hogyha azt támogatna a játék. Maga a kijelző fényes felületű, a kerete nem mondható a legvékonyabbnak, itt alul is látszik egészen vastag keretet, hogy ott a Lenovo, de felül is. Stereo kamera, stereo mikrofonunk van a webkamera felett. Ránézzünk a kép aljára, hatalmas méretű a üres felület, maga a csuklótámasz is nagy méretű, illetve a gép két oldalán is, ami elérhető. Nyilván ez a 17 hüvelykes gépek megszokott tulajdonsága, úgymond. A Lenovo-tól megszokott módon piros színben világít a billentyűzet, amely kapott numerikus parot is. Talán itt egy kicsit lehetett volna nagyobb a billentyűzet, hiszen elfért volna a gép házában egy nagyobb klaviatúra is. A csuklótámaszon elhelyezkedő touchpadre már azt mondom, hogy sokkal jobb, egészen használható méretű. Ja, mondjuk egy gamer gépnél kevésbé fognak a felhasználók touchpadet használni, de a mindennapi élet során elegendő lehet, megfelelő lehet majd ez a méret. JBL audio van, aminek itt a kijelző alatt van a két hangszórója. Ezen kívül a billentyűzet felé került még a bekapcsoló gomb, illetve a recovery gomb egyaránt. A Fedlap szárcsiszolt alumínium keresztirányú mintázattal, ez nem néz ki olyan rosszul. A gép nem is nevezhető vastagnak, így a gamer gépek között van egy kezdőnk tollokunk, egy USB csatlakozónk, egy SD kártyaszlatunk, illetve két audio csatlakozónk, egy fejhallgató, illetve egy SPDIF kimenetünk. A gép másik oldalára került egy töltőcsatlakozó, egy RJ45, egy teljes méretű HDMI, illetve kettő darab USB, ezek, ha minden igaz, USB 3.0 szabványnak megfelelőek. A gép hátoldalán egészen nagyméretű hűtőnyílásokat találhatunk, valamint az aljára, hogyha ránézünk, itt van egyrészt egy mélynyomó, valamint egy nagyobb méretű hűtőnyílás, ahol a levegő be tud áramolni a gépbe. És láthatjuk, hogy az akkumulátor nem kivehető, valamint a fenéklemez sem lehet csak úgy megbontani, azért, hogy esetleg a komponenseket benne kicseréljük. Maga a készülék, ahogy mondtam, érintőképernyős, így a Windows 8-at lehet használni akár az ujjunkkal is, de természetesen itt van a touchpad is ugyanerre, ami multitouch képes szükség esetén. A betekintési szögek igazából megfelelőek IPS panelhez méltóak, minden oldalra, illetve a fényerő is egy egészen magasnak tűnik. Ahogy mondtam, Full HD kijelzőről beszélhetünk. A hardware az változó, még ilyen pillanatban negyedik generációs Intel Core processzorokat tartalmaz, csak ez éppen egy i7-4710HQ processzor, 4,5 GHz-es maga, mellé viszont 16 GB RAM került, mint egy igazi gamer gépbe, illetve a videókártyát tekintve, ez már a GeForce GTX 860M-et tartalmazza 4 GB RAM-mal. Háttértárat nézve 1 TB HDD vagy SSHD kerülhet bele, sajnos SSD-s opció alapból nincs. Illetve gamergép lévén az üzemideje sem kiemelkedő, mindösszesen 5 óra. Ez volt tehát a Lenovo Y70 Touch, innen a CES 2015-ről. Kövessetek minket továbbra is a tech2.hu oldalon. Sziasztok!